Szerinted miben van több rost? Egy almában, vagy egy tányérnyi brokkoliban? Kicsit várok. Rávágtad, hogy az almában, pedig a brokkoli a nyerő. Ugyanis az alma 3-4 grammot, még egy adag főtt brokkoli 5 gramm rostot tartalmaz. Nézzünk még gyorsan pár ételt, amikkel nap mint nap találkozol. Egy banánban nagyjából 2,5 gramm található. Nagyobb répa körülbelül 3 grammot tartalmaz, és ha zapkását teszel reggelire, na, az a bajnok, mert azzal simán beviszel 8-9 grammot is. Most kapaszkodj, naponta 25-30 gramm rostot kellene bevinned, ami biztos nincs meg neked sem. De ne aggódj, rostpótlásnak ott a napi rosttabletta vagy a Prebio rostszelet. Úgyhogy kattints a Napirost webáruház oldalára, a napirost.hu-ra, és egészítsd ki a napi rostbeviteled egyszerűen, kompromisszumok nélkül. Táplálkozz tudatosan, és ne hagyd ki a napi rostot.